ünnepeljük ezt a szép ünnepet, és látjuk a szép templomunkat, akkor azt hiszem, azt kell látni először, hogy ez hitből jött, hogy emberek hittek, akarták gyakorolni a hitüket a magyar nyelven, és ahhoz nem csak, hogy legyen egy helyünk, hanem legyen egy méltó helyünk, ahol ki lehet mutatni, hogy mi Istent nagyra tartunk, ott van az előtérben, ott van mindig velünk, és akkor minél szebb a templom, mert a szépség az pénzbe kerül, szóval az arról beszél, hogy mennyit fölajánlottak, adakoztak, vagy képesek voltak föláldozni azért, hogy szép templomuk legyen. Szóval azért a mi szép templomunk is kell, hogy mindig így erre hitre vezessen vissza. És akkor ezt szeretném átadni most is, hogy mi is akkor, hogy erre összpontosítsunk, hogy vélemények lehetnek, de azok, akiknek van hitük, azok csak tudnak valamit maradandót hátrahagyni. Ahogy a püspök atya is mondta a szent beszédébe, hogy az jó, hogy ünnepeljük a templomot, hogy vagyunk, és sok kegyelmet kapunk, de mégis kell, hogy élő kövekké váljunk mi is, hogy nem csak a rendes téglák legyenek, hanem mi, mint tagok, akik alkotják azt a közösséget, hogy az is egy élő közösség, de nem csak, hogy élő, hanem olyan, amelyik tanúsít Jézus Krisztusról, és főleg a hitről. Szóval szeretném mindenkinek, ebbe beleértem magamat is kívánni, hogy akkor továbbra gyarapodjunk hitben, reményben, szeretetben, és akkor így aztán tovább fogjuk tudni tartani ezt a templomot még legalább 100 évig.